Akkor nézzük a művet. Wow! Nagyon-nagyon jól néz ki, és vajpuha húsi. Persze. Soha nem rontom el. Mindig jó. Szeretettel köszöntök mindenkit a csatornán. A mai videóban készíteni fogok egy marhagulyást, marha pörköltet, de csak egy picikét ilyen osztályos verzióban, mert ők egy picikét másfajta fűszereket használnak, és majd ilyen zalai dödöllével fogom elkészíteni. Fogok használni 3 fej vöröshagymát, ugye mind a 2 ételhez kell a vöröshagyma, fokhagymát fogok tenni majd a pörkölthöz, a marha pörkölthöz, paradicsomot, paprikát, piros paprikáport, majoranna, kicsi szerecsendió, bors, ez a babérlevél, és egy pici kömény lesz még benne fűszerként, és természetesen só. Úgyhogy lássuk is a folyamatot. Először akkor feldarabolom a húst. Hát ugye megint itt mondanom kell az árakat. Azt mondja, hogy tehát 576 g és 7,48 euróba került, tehát 15-16 euró körül van 1 kiló marha hús itt Ausztriában. A hús egyébként szép, friss, tehát azzal úgy nincs nagy probléma, csak hát ugyebár az ára kicsikét el vannak szaladva. Lehet, hogy ezt így levágom. Egy ilyen kockákra feldarabolom. Végül is nem húznám az időt. Feldaraboltam, akkor jövök. Akkor az alapanyagokat, tehát a húst feldaraboltam, a hagymát, feldaraboltam a hagymákat, hoppá, és a paprika az meg elmaradt szépen, nem baj, azt majd tudom így a kezembe is darabolni, és hát a paradicsomokat is majd úgy utólag telerakom. És akkor azt mondja, hogy egy pici, hát valamennyi vaj. Hoppá, technikai mallőr. Akkor tettem ide bele egy kicsi vajat, és teszek egy pici olajat is. Zsír lenne a legjobb, de most per pillanat nincs nekem most itthon. És akkor a hagymákat bele teszem. Még nem elég meleg az olaj. És hát amit még nagyon nem is mondtam, hogy kuktába fogom főzni. Újabban nagyon szeretem a kuktát, mindenféle
hosszú főzési időt igénylő dolgokhoz használni. Így jár a marha pörkölt is, mert energiaspórolás is, és ugyanolyan finom, sőt, majdnem mondhatjuk azt, hogy finomabb, legalábbis nekem. Így, elég jól megpirítom a hagymát, és akkor most a kicsi paradicsomot és a paprikát is rövid ideig, csak éppen, hogy egyszer-kétszer így átforgatom. Jó, és akkor beledobom a fűszereket is, amiket már felsoroltam. Így. És akkor jöhet a húsi. Szépen. Addig, amíg a hús meg nem változtatja a színét, nem lesz ilyen világos színű, kicsit ilyen szürkés, addig kevergetem és pirítom, de ezt nem fogom mutatni, hanem jövök, hogyha egy pici eredményt látok. Tehát a színeváltozása megtörtént, így néz ki, és akkor most aláöntöm a vizet. Így. És csak a sót teszem bele, 2 teáskanálnyi sót, a paprika az a végére jön. És egy ilyen 20 percig fogom főzni a kuktába. Még teszek hozzá vizet. Ez most jelen esetben langyos víz. Van, aki ilyen főzőleveket, meg nem tudom én milyen húsleves kockát, meg ilyeneket tesz meg bele. Én nem szoktam eltéríteni az ételnek az ízét ilyenekkel, mert úgyis ki fog jönni a kellemes jó íze. És akkor megvárom, még felforr, és utána letakarom. De fogok jönni a részletekkel még. Egy pici gulyáskrémet azért nyomok bele, egy olyan teáskanálnyit, 2, nem sokat. Nagyon fincsik, szeretem még tojáskenyéren is. Jó, és akkor most letakarom, és addig, amíg ez jó erős föl, addig megtisztítom a krumplit, és felteszem főni. Ebből mutatok csak egy pár kockát. Így szépen. És akkor ez lesz a dödöllének az alapanyaga, a burgonya. Még egyet, és akkor utána a többivel jövök, hogyha kicsit előre haladtam. Már forr is. Nagyon jó felfort, és akkor kicsit lejjebb veszem, úgyhogy mindjárt jövök a folytatással. Kockázzuk fel a krumplit. Én szeretem, hogyha kezembe csinálom, nem ilyen deszka, meg ilyenek. Az igazság az, hogy szerintem sokkal gyorsabb és kevesebb a mosogatnivaló is. Érdekes módon ez a zalai dödölle, ez ilyen paprika nélküli. Az alföldi az ugye paprikás, vagy hát lehet, hogy nem is ezzel a módszerrel készül, amit mi zsíros gombócnak hívunk, van is fönt receptem, vagy más zsíros gombóc. Az azért picit más technológiát igényel, de ugyanúgy finom. Úgyhogy ezt most meg fogom főzni, ezt a krumplit, és akkor majd, ha kész lesz a krumpli megfőtt, akkor mutatok egy közeli videót, hogy akkor hogy készül. Közben majd a hagymát is feldarabolom és lepirítom. Úgyhogy ennyi, így most ennyi vízbe meg, tehát így félig van körülbelül az edény vízzel.
Itt vagyunk a fél óra főzés után, ilyen levet kaptunk. És akkor most rakom csak bele a paprikát. Hát ez egy ilyen 2 kanálnyi nagyjából. És akkor még tovább főzöm a paprikával, mert a paprikának is meg kell főnie. Mindjárt megnézzük, hogy milyen az íze. Perfekt. Jó lesz, csak még a paprikával még tovább kell, hogy főjön. Nagyon fincsi lett. És megfőtt a krumpli, és ebbe a másik fazékba merek ki egy kicsit, pici lével, nagyon kevés lével, és így ide passzírozom, mert nem az egészből fogok csinálni dödöllét, csak egy részéből, és akkor így, mert vissza fogom majd tenni a tűzre. Így mondjuk egy ilyen feléből csinálok dödöllét, zalai dödöllét, a többiből megcsinálok valami mást. Így szerintem ez így nagyjából elég is lesz, és akkor még teszek egy pici levet, mert kell, hogy tudjon főni a liszt. Így. És akkor folytatom. És akkor most ez így megint fölfort, és elkezdem beleadni a lisztet. 2-3 evőkanállal egyelőre. Tehát egy ilyen formázható tésztát kell majd kapni. Még egy kanállal teszek. Érdekes készítése a gombócnak, mert szerintem ez egy gombóc tészta. Na, még teszek egy kanállal, vagy egy ilyen féllel. Így. Egy picikét azért így hagyom, hogy a liszt is megkapja. Aha. Tehát egy ilyen állagot kaptam. Aha, szerintem már jó is lesz, mert hogyha ez ki fog hűlni, akkor ez már pont jó is lesz. Egy ilyen, olyan, mint nagyjából olyan sűrűségű kellene, hogy legyen, mint az égetett tészta. És szerintem ez így meg is van. Akkor most ide kihelyezem a megfőtt dödöllét, a tésztát, de teszek egy pici lisztet ide az aljára, hogy ne ragadjon oda, és akkor tehát ez nagyjából így kellene, hogy kinézzem, így, és akkor mindjárt szorok rá egy pici lisztet, és akkor elnyomkodom annyira, hogy majd tudjam így kanállal adagolgatni a kis gombócszerűket. Így. És akkor megvárom, még egy kicsit kihűl. Mielőtt majd elkezdem pirítani, ide kikészítem, vagy kirakom így, hogy egyszerre tudjam majd belerakni. Nagyjából egy kicsikét így meg tudom formázni. Hát nekem hasonlóra fog sikerülni, mint mondjuk a nudli. Így. Természetesen az alai háziasszonyok biztos, hogy ügyesebben csinálják ezt. Így. Nagyobb a rutinjuk. Így szépen. Még lehet, hogy teszek rá egy kis lisztet, hogy ne ragadjon. Így. Így szépen. És amikor már fel is teszem a vajat,
vajon csinálom, mert én nekem az az tehát az a tapasztalatom, hogy a vajon pirított dolgok szebb színt kapnak, és gyorsabban kapnak egy bizonyos barnás színt. Tehát ez elég sok lesz belőle. Így szépen ide kikészítem őket, és akkor addig csinálom, amíg egyszerre csak el nem fogy. Csináltok kisebbet, nagyobbat. Így. Van, aki kézbe, láttam olyat, hogy kézbe csinálja. Hoppá! Így. Szóval, hogy ilyen. Egyébként ez a gombócnak egy másik fajta változata. Szerintem, mert csak annyi, hogy a liszt az, illetve hát a liszttel van együtt összefőzve a krumpli. Hát nagyjából ennyit akartam most ezzel kapcsolatban mutatni, és akkor ugye megnézem, hogy mennyire. Hát azért még nem meleg, úgyhogy majd következő részben jövök. Lassan felmelegszik az olaj, vagy a vaj, és akkor ide belerakosgatom a langyosra hűlt tödölléket. Nem annyira nagy tűzön. Hát ez nekem egy kicsit ilyen. Biztos, hogy van, aki másmilyen formára csinálja. De nekem most ez így jön össze. Így. Lesz belőle 2 serpenyővel. Elég kiadós, úgy nézem. És akkor következő sütésnél már kész is van ez a mennyiség. Most már elkezdtem megkapni a színét. Ízében nekem olyan, mintha krokett lenne. Tehát így már most kapja a színt, és akkor a marha pörkölt ezzel lesz tálolva. Hamarosan jövök a tálolással. Nagyon jó kis szín kezdett el felvenni. Nos, akkor nézzük a tárolást. Milyen lett a finom pörkölt. Iszonyat szaftot kaptunk. Wow! Nagyon jó lett. Úgyhogy köszönöm szépen, azt megnéztétek ezt a videót, de hát majd még folytatom különben. Akkor nézzük a művet. Wow! Nagyon-nagyon jól néz ki, és vajpuha a húsi. Perfekt. Soha nem rontom el. Mindig jó.